Sziasztok, a mai videóban tokabagázni fogok, és hozom az időt kezdjük. És már elkezdtem, behallatszott néhány hang háttérbe, az meg nem tetszett, nem kellett volna kidobni néhány dolgot. Ja, és amúgy nem szeretem a tokabokát, csak láttam, hogy rengeteg like van rajta az ilyeneken. Persze máskor úgy pörgeted, mint a szar. Nem kéne. Jó, ott van. Másik meg melyik is volt? Ez volt, azt hiszem. Miért visszhangzik? Nem tudom, hogy videóban hallatszik-e. Valahogy megpróbálom kirészíteni. Ja. Fú. Az lenne jó, hogy itt lennének ruhák. Na mindegy. Jó, ez a szoba kész. Gardrób. Ide egy képet teszek azért. Az menjen így oda. Ja. Az is szép kép. Az mehet oda. Csak néhány képet rakok. Jó, szerintem elég kép van. Sőt, sok is. A nagy része nem is kép. És van. Na. Akkor ez a része nagyjából kész. Fúj. Akkor tegyük már valami szépet, így ilyet. Előszobába való. Ide jöhet mondjuk egy. Ez ronda. Hálószobás. Ez elmegy. Az nem kell ide. Se az. És jön egy ide, fúj, nem. Az ott hogy áll? Ez jó. Ez jó. Ide. Tehát ilyenból. És akkor ide egy ilyet. Miben különbözik a kint? Ja, az még fő. Oké, nem szóltam. Mi van ide kint? Nem látom. Ja. Oké. A padló az ott nem jó. Nem. Na ez. Nagyon jó. Akkor kezdjük ezzel a szobának a berendezésével. Legyen mondjuk egy kis gamer szoba. Jó, az asztal már megvan. Inkább váltottam asztalt, mert nem férte rá a gép. Jó, szerintem ezzel a szobával is készek vagyunk. Hogy az első emeleten vagyunk. Akkor megyünk a másodikra. Ó, de jól meg nem állva. Na. Még ma a betöltőnának örülnék. Na,
Pont az 5 percre. Az nyíljon ki nyugodtan. De ronda, ezt akkor egyből át fogjuk rendezni. Ez itt a kis sarokszoba. Legyen egy kutya részleg. Úgy látszik, lesz vagy 2 kutya. Lesz néhány játékok is. Úgy látszik. Akkor hát, ez ebből kész is. Szóval, ebből mit csináljunk? Én raktam be nekik ilyen kis kakikáló cuccot. Majd lesznek kutyák. És ezt már eldöntöttem, hogy fürdőszoba lesz. Csak tapéta kéne, meg van padló. Mondjuk legyen. Valahol van egy jó. Ez olyan, mint egy lerombolt. Ez. Nem. Dehogy nem. Konyhás típus. Perce. De undorító ez a rózsaszín a fehérre. Nekem nem tetszik. Nem. Egy kicsit nézelődök, ha nem találok jobbat, akkor ez milyen? Mondjuk. Ez jó. Akkor lesz ez. Jó, ezt akarítjuk én. Először is tapéta. Egyértelműen, hogy hálószoba lesz. Találok valami jót, annak örülnék. Nem. Ez. Túl lányos. Túl éjszakai. Túl téli. Ez. Ez undorító. De gyors. Nem egy jó. Sehol egy jó. De gyors. Nem. Ez egy normál kis tapéta. Jó. Már csak az váj kéne, amelyikben, hogy hívják. Ezt kerestem. Az olyan parketta, az még le kéne tenni. Na. Legyen, mondjuk. Meg ez jó. Oké. Akkor kéne egy nagy szőnyeg. Jó. Kicsit nagyobb kéne. Kicsit kísznek.
túl kicsi. Baszik meg kéne. Nem nagyobb. Nem nagyobb. Tűnjön már innen ez a... Jó, akkor inkább nem teszek belőle semmit. Jó. Akkor egy kis polc. Oda. Oda így egy virág. Síjjeli szekrény. És jól jön. Se jó. Ez. Nem. Kell nekem ilyen szekrény. Nem. Jó, jön az utolsó szoba. Ez milyen szoba lesz? Nappali. Akkor... Először is. Ilyen. Ilyen. És egy. Jó, egy ilyen. Kis műfű, nem. Az nem jó. Jó, szép fehér. Oké, akkor kanapé kéne. Oda is egy jó. Nem túl kicsi. Jó. Majd a lámpákat később. És egy kis tévé. És kellene. Hol van a tévé? Túl gameres. Nem kéne olyan gamer, csak egy normál tévé. Ezt köszönöm az legalsó. Aha. Ja, úgy megteszi. És most jön a lámpa. Jaj. Kutyáknak legyen. Néhány. És egy lámpájuk legyen. Jó. Fürdőszobában nem valami nagy kéne. Jaj, nekünk kettőt szereztem. Jöhet egy ekkora. Ezt inkább teszem ide. Ja, nem kell valami nagy. Ja. És még jöhet ide is egy. Hát. Akkor most az első emetre tesszük be a lámpákat. És utána már végig is lesz a videóknak.
Nem tartott valami sokáig. Akkor itt is vagyunk. Akkor mondjuk ide jöhetne egy ilyen lámpa. Szóval volt a lámpa? Itt van. Jöhetne is. Az jobban tetszik. Jó, azt meg kidobom. Mi a levegőbe, azt hogy teszem le? Jó. Bárhogy is csináltam, nagyon ügyes vagyok. Gyere oda egy lámpa. Oda kintre is. Nem ünneplünk, nem kell oda ilyen. Jó, ide meg legyen egy ilyen. Ott nem kell nagy. Tehát még ennyi is. Jó. Akkor zárj már be. Ez nem olyan. Jó. Akkor kész is van a ház. Mindenhol.